Egy nem mindennapi történetet hall az, aki Tóth Gábor előadásain jár. A 25 éves fiú mindössze egy hátizsákkal és 30 000 forintnyi költőpénzzel indult neki Európának. Úgy indultam el erre az útra, hogy jöjjön, aminek jönnie kell, nem félek semmitől, elfogadok mindent, ami jön, és szeretném látni, hogy mit ad az élet, és egyszerűen nem is gondolkodtam ezen tudatosan, hogy majd mi fog történni. Nem tudtam, merre megy, hogy útja meddig fog tartani. Kalandja során több mint 5 országon keresztül utazott. Volt, hogy út mentén sátrazott, vagy a tengerparton, vagy éppenséggel egy idegen család kanapéján tért nyugovóra. Régebben nem gondoltam volna, hogy egyszer meg fogom szeretni majd ezt a módját az utazásnak, ezt a minimális költséggel, másokra hagyatkozva utazni dolgot. Viszont ahogy ezt elkezdtem csinálni, ezen az út során egyszerűen rendkívül megszerettem azt a tényt, hogy folyamatosan új emberekkel találkozom. Nem rémítette meg a stoppolás, pedig sok ismerőse féltette. Gábor szerencsére csak pozitív tapasztalatokkal gazdagodott. Kell hozzá egy óriási szintű nyitottság, hit, bizalom, önmagamba vetett hit, hogy képes vagyok rá. Számos tervvel tért haza hosszú kirándulásáról, megalapította a tudatos fiatalok közösségét. Most 4 héttel hazatérte után érzi igazán, hogy más ember lett. A közösségen keresztül szeretnék majd egy hosszú távú előadássorozatot, illetve coaching, mentoring programot létrehozni, főleg az ambiciózus fiataloknak.